Oké, itt van a második rész is. Na. Mocskos Bandicam, mocskos. Ismerem a mocskost. Régi csatornámról iratkozzatok ide. Tudjátok, mi történt a régivel? Na, tippeljetek. Elfelejtettem a jelszót. Tudjátok, azt hiszem a Barney 007 full. De... Na, onnan mindenki ide. Ha valaki onnan legalább nézze ezt a videót. Remélem nagy népszerűségnek fog örvendeni, meg komplett Metin 2 Mester végigjátszás most őszintén nem találtam sehol se. Olyan Metin 2 Mester 1-es rész, ilyen hogy pár perc alatt 30-ra meg nyomorúságokat találtam eleget. Ilyen normális végigjátszást, ajaj. Kevés van belőle. Kutya Kasti. Kasti ne. Macska, te mit csinálsz? LOL, eszi meg a virágot. Bolond vagy? Nem jó van. Szervusz. Ó, ha itt lenne a kamerám, levideóznám, milyen sunyin néz onnan az ágyból. Júj, te ezt közeledik. Most már nem azért, ez veszélyes. Oké, székre fel is teszem lábaim. Rosszabb, mint egy kutya, én mondom, de nem vicc. Tegnap aludtam, érzem valami van az ágyamban. Nézem, ott van a macska, mondom, szia Cirmi, azt egyből rám támad. Kis rohadék. Emlékszel még mocsadék? Na mindegy. Te meg mit csinálsz itten fújod a tűzijátékot, én orrom alá, pöly. Bajba lesz-e? Hát földhöz vágok, mint Babinin a macskát. Ajaj, Firebird. Na, mi? Vagyis... Na, mi megtemebbük a Firebirdöt, csak... Eleinte még vezettünk is jó sokkal, csak túl sok nagy jött be. Aztán meg nálunk egy 172-es sincs. Elég jó top 6-os célunk. Hoppá, jaj, erre menni, téveztem az irányút. Menstest, hát testik leszünk, ha mi pont mentálisak, valósabban fejlődünk, de hogy fejlődünk semmit se. Na, tanulni szeretnék. Hogyne, én már olyan profi vagyok, hogy nézzétek meg már MS skilleim egyben, nem mind kettőbe. Hű, mennyit szeretem, mind skillem MS-nek. Elsészitek, mennyi pénzembe került. Ott egy jó pénz. Na jó, eladtam a FMS-emet, 9 volt, tehát pár millió, de na. 35 úgy megvették, mint a cukrot, tudtam, nem kellett, hogy eladjam olyan olcsón. Oké. Amúgy, aki nem tudná, meg fogom nektek mutatni, hol van map 2-n a temető. Csak úgy. Aki játszott a sima Metin 2-n, azt szerintem bőven tudja, hol van, de... Jaj, mennyi vadkutya, hogy utálom a vadkutya. Fújjjjjjjjjjj. Elmegyek map 2 fele, ott vannak valami jobbak, amikor felmegyek. Hányasra? 26, 20, nem tudom, mert hányasra. Mindegy, az nekik, nem, de... Figyeljetek, nézzének, beállt a bokaficon, figyeljétek ma a lábat. Hát törött lábon hogy lehet így futni. Gondolna az ember, hogy békés, de ezt nézzétek, ezek agresszívek. Hát ki jön szegény, veteményes emberben szántanítani? Az nincsen szántóföld. Nézzek meg, itten ezek esznek meg minden. Hiába írtod ki őket, még több jön. Kaptok az agyatok, mocskos népség. Hogy a haspiskigyó vinne. Haspiskigyó, honnan jött ezt, tudja. Na, van már sok tépénk. Mindjárt 1,5k. 1000, nem k, 1000. Mindjárt megvan az első millánk az előző kettőhöz képest, de goncál se. Nézzétek meg a szép vizet, hogy csortogál az eresz alatt. Jaj, milyen szép lát. Jiggernek putni, hát mindent. Jó, ez olyan, mint amilyen van Supermannek, csak kicsibe. Vágom én. Békanyám. Jó nagy béka. Metint láttak szemecskéjű. Metin. Jó, egy Metinen jól felmennénk. Pár színet. Itt a grizzly medvék, macik, izék, nyomoroncsálok. Gyertek mind rám ti. Get már fegjek. Azt a kitápos csürkét nézzétek már. Bedarállak, mit csúsnak, öcsém, hiába futsz. Puff. Hogy a szederfalat ott hagyjál el?
Még pont a szederfalat? Nem talál kijutani már. Gyikmán Szulejmán kort. Azt a nevet kellett volna adjam a karakteremnek, hogy Lepi. Hát nem, de... Kutyámról. Ajajajaj. Tényleg kicsi kutyámat milyen rég nem láttam? Szerintem nem is olyan kicsi, mindegy. Gyik, itt vannak az indiánok csónok. Mit akartok? Ezek bebújnak hüttőbe, túlélnek egy atomrobbanást, láttam a tévébe. Ó, ezek bitam pusztulatosan gyeng. Gép, ez fúj. Halljátok? Ilyen hangja a kábel most a laptopnak. Azok futnak. Gyík. Hol lettem csak? Ott garázdálkodik az ágyat. Megtámadott-e valamit? Mit támadtam? Úgy, fejét. Fura hangokat ad ki magából. Júj! Ketmánok vagytok, nagyon. Nézzétek meg, fegyveres harcos megtámadnak 500-an. Hely! Mivé lett a világ? Pusztuljatok ti! Zsingiszkán fejűek. Hát most még nem. Az mind megdög lesz egytől. Veled kezdem az a hátam mögött van a bany. Headshot. Ninja kellett volna legyek, akkor tényleg lehet csak. Szép lassan fordulj csak arra fele. Szétkaplak. Azaz. Nem hagyjuk semmi belőle, hoppa, kékit az kéne. Éreztem valamiből túl keveset pontoztam, de mindegy. Abban nem is kell olyan sokat. Érzitek az erőmet, ember? Jani, mindjárt akár képes lesz. Csak éppen írjam el a 200 szintet, azt tanúztam majd Bondát keményen. Anyádat is edzít, úgy szépen az. Mindjárt megvan a 2 millió youngunk. Ez az, jók vagy mi, csak nem hittem volna éppen ennyire. De akkor pontozom. Ilyen erős nem voltam a tegnap óta. Túl sok erős pistát ettem. Nyesztek az Hát belejöttem. Belejöttem, mi adjuk a matek példában ad. Ja, az. Bocsadékok, a másikok már rég tanulják a mateket itt. Hány óra már? Hűha. Lesztek mocsadékok, hogy az én szememet akarjátok kilőni az izén majdnem csúzlival tippöly. Nem tanultatok jó modort, néni. Ahogy azt nem is látod, mit húzol. Figyeljétek, az írnak nincs is olyan izéje. Nyomorúsága, ez csak úgy. Ugye az izé, Jedi erőjüket kihúzzák, mint aki húznak, azt lőnek. Annyi erővel dobáljanak shurikent. Macska, te mit csinálsz meg? Jó van, ez nem hosszúra nyúlik. A második még mindig ezt a nyomorúságot ütöm. Minden lényeg az, hogy élvezhető. Szavazzátok meg, hogy akarjátok, hogy meséljek is videózás közben. Na. Neztek gazemberek, kis hitvány, álmok futók, ártok futók. Milyen futók? Mindegy, az nem minden. Get my melting. Azt látom, hogy már előre, hogy az első videóimnál több lesz a dislike, mint a like. Mi volt Metin ne játszol? Hát a WoW az jobb, hát a Metin nem bizony, a WoW az az akik utálják a Metint, azoknak mondom, nem muszáj megnézni, dislike-olni se az én a... De azt, hogy attól, hogy ti játszottatok Metin, de azt meguntátok, attól én még szerethetem. Én még nem untam meg egyáltalán. És hogy ne legyetek olyan izék, miután kijátszottam a Metint, lehetséges kijátszom a WoW-ot is, hogy ne legyen az lehetséges. De sajnálom, most a Metinnek kezdtem el. Az amúgy még nem WoW-oztam soha, de majd egyszer. Azt kommentben mind írjátok. Ha nem WoW-oztál soha, ez a hülyés. Van öcsém, nem érzed a hideget, mindjárt kapsz egy kicsit puff.